Ez a mai adás retro sorozatunk következő része lesz, melynek főszereplője a sakszelet. Ennek a süteménynek más-más verziói ismertek. Az igazi retro cukrászdai változatban a fehér kockákat natur, vaj vagy inkább margarinkrém adja. Én sokkal jobban szeretem azt a megoldást, amikor a fehér és a barna kockák is piskótából készülnek, és ezeket lekvárral ragasztják össze. A sakszelet sokszor viszonylag nagy sütemény, tudjátok, ilyen tányérról, villával levős fajta. Én egy mérettel kisebbet szeretek készíteni, ami pont akkora, hogy így bele lehet eszegetni, mikor elmentek a tányér mellett. Ebben az esetben most ugye nem mondhatom, hogy a piskótával kezdünk, hiszen folytatni is azzal fogjuk. A lényeg az, hogy készítenünk kell egy fehér és egy kakaós piskótát. A fehérrel fogom kezdeni. Ez most, ahogy már korábbi videónkban láthattátok, egy hideg úton készült nehéz felvert lesz, ahogy majd a kakaós is. A tojásokat szétválasztom, a cukor 1/3-ával felverem a tojássárgáját, majd pedig a tojás fehérjét addig, amíg el nem kezd habosodni és fehéredni, ekkor mehet bele a maradék 2/3 rész cukor. A tojás fehérjéből egy keveset átemelek a tojás sárgájába, finoman összeforgatom őket, majd ez mehet vissza a többi fehérjéhez. Ha összekevertük a habokat, akkor 2-3 részletben belemegy a liszt, majd pedig egy kevés vaj. Ettől lesz ugye nehéz felvert. Amikor ez megvan, akkor egy sütőpapírra, vagy ilyen alternatív, többször használható valamilyen sütőlapra egy nagyjából 30-40 cm-es, közel szabályos téglalapot kenünk. Ez azért fontos, hogy később ne szúrjunk ki magunkkal nagyon a szélezgetéssel. Mehet a sütőbe 170 fokra olyan 8-10 percre. Amíg megsül a fehér lap, addig elkészítjük a kakaósat. Ezt is ugyanúgy fogjuk, tojás szétválaszt, sárgája az 1/3-ával, fehérje habosodásig, majd bele a 2/3 cukor, csak itt most nem sima lisztet fogunk belekeverni a tojáshabba, hanem a kakaóval elkevert lisztes részt fogjuk belekeverni. Ugyanúgy mehet egy sütőpapírra, akkor jártok a legjobban, hogyha ugyanakkor a téglalapot kentek belőle, mint a fehérből, ez esetemben 30x40 cm volt nagyjából, és ugyanígy 170 fokon 8-10 perc alatt megsütjük. Amikor mind a két piskóta kihűlt, akkor már csak össze kell állítanunk. Ezt a fajta sakszeletet nagyrészt baracklekvárral szokták összeragazgatni, de én szeretem, hogyha az édes piskóta mellett valami kicsit savanykásabb is ott van, úgyhogy én most a tavaly elrakott megylekvárt fogom használni. Amikor majd elérkezik a lekvár szezon, akkor mindenképp meg fogom mutatni, hogy én hogy készítem a megylekvárt. Szóval az lesz a lényeg, hogy 2 egyforma téglalapot vágjunk ebből a piskótából, de ehhez először össze kell őket ragasztanunk. A lekvárt, hogyha nagyobb darabok vannak benne, akkor érdemes leturmixolni, de nekem erre most nem volt szükség. Vékonyan megkenem a lapot, mindegy, hogy melyiket rakjátok alulra, a lekvárral, majd pedig ráragasztom a másikat, és óvatosan minden oldalt levágok egyenesre. Hogyha megvan az egy nagy összeragasztott piskóta, akkor nagyjából a felénél el kell vágni, majd az egyik darabot újra megkenni vékonyan a lekvárral, a másikat pedig ráragasztani. Én ezen a ponton szoktam becsomagolni, és egy fél-egy órára eltenni hűtőbe, mert innentől majd óvatosan kell bánnunk a piskótával, és akkor járunk a legjobban, hogyha kicsit össze tudnak hűlni a rétegek. Azt majdnem elfelejtettem megemlíteni, hogy fóliázzátok be, hogy ne tudjon kiszáradni a hűtőben. Amikor ez a kis pihenő megvolt, akkor jön a sakkozós része. Meg kell nézni, hogy nagyjából milyen vastagok a rétegek, nekem most egy mutatóujjnyi vastag volt, és ugyanolyan vastag csíkokat kell vágni belőle. Egy csíkot levágunk, lefektetjük, megint vékonyan megkenjük a megylekvárral, levágjuk a következő csíkot, és megfordítva szorosan ráragasztjuk. Ezt megismételjük még egyszer, hogy ugye így is 4 réteg, és így is 4 réteg legyen, szép kis szabályos saktáblát kapjunk. Ebből a mennyiségből nagyjából 2 rúd fog kijönni, vagy hogyha kisebbre vágjátok, akkor akár 3 is. Ezeket a rudakat újra be kell fóliázni, és mehetnek megint a hűtőbe, olyan fél órára pihenni. A külsejét csoki ganázsal fogjuk leönteni. Ez nem olyan bonyolult, mint ahogy hangzik, ne aggódjatok. Egy viszonylag magas falu edénybe kimérjük az étcsokoládét és a vajat, majd pedig erre fogjuk a jól felforralt tejszínt ráönteni.
Amikor ráöntöttük a tejszínt, akkor úgy, hogy a tálat kicsit megdöntjük, belehelyezzük a botmixert, és anélkül, hogy emelgetnénk, ahogy szoktuk, egy helyben tartva addig turmixoljuk, amíg egy ilyen szép, fényes, folyós krémet nem kapunk. Amikor ez megvan, akkor szükségünk lesz egy rácsra, amin át tudjuk majd húzni a sakszeleteket. Én megmondom őszintén, most a sütőből vettem ki a rácsot, mert az a legjobb erre a célra. Szóval a rácsra rámegy a kis sakrudacska, és óvatosan leöntjük a csokiganással úgy, hogy mindenhol gyönyörűen befedje. Ilyenkor én egy kicsit meg szoktam döntögetni a rácsot, hogy minden irányba le tudjon folyni a ganázs, majd egy kicsit megütögetem, hogy jól lecsöpögjön, óvatosan alányúlok egy kenőkéssel, és egy sütőpapírral borított tálcára vagy tányérra ráhelyezem. Mehet vissza a hűtőbe, amíg a ganázs szépen meghúz a külsején. Innentől nincs más dolgotok, mint felszeletelni és eszegetni. Ezzel véget ért retro sorozatunk 5. adása. Ha tetszett nektek ez a videó és a kis desszertünk, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot. Ha nem szeretnétek lemaradni legújabb tartalmainkról, akkor iratkozzatok fel. Hogyha ti is kedvet kaptatok a sakszelet elkészítéséhez, akkor szokásos módon odalent a leírásban megtaláljátok a receptet. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!